Legutoljára ül le, annak csinizes, vagyis ragasztós lesz a tusja, és ott marad. De van egy nagyon fontos szabály, amit nem mondhatok el. Most kell ezt játszani. Úgy kell, hogy zenére. Nem. Úgy, hogy nem tolakodsz. Na ilyenekre nem tolakszol. Futva. Nem löksz föl. Nem löksz föl senki. És nem gyerek. Na jó, hát ezt előbb. És nem gyerekezni. És szép. Táncoljuk ki valakit. Na igen, szóval az a lényeg, hogy óvatosan, ha tapsolok, óvatosan helyet cseréltek. Mindenkinek picikét később fogunk jönni, csücsülj le, az a viasz. Ha tapsolok, mindenki föláll és helyet cserél, és aki legutoljára leül, annak azt mondjuk, hogy csilizes lett a feneked, vagyis ragasztos. Ott kell maradni, ő már nem cserélhet helyet. Ádi, érted ezt a játékot? Mert te új vagy, jó? A kicsiknek segítünk, nem futkározunk, óvatosan helyet cserélünk. És utána soha többé nem... Igen, utána te mindig ott maradsz. Jó, tedd föl oda. Jó? Ez a csilizes játék. Utána te már nem cserélhetsz helyet. Nem kiabálunk, nem sikoltozunk, nem lökünk föl senkit. Ez most egy próba, figyelj, próbajáték. Álljunk föl mindenki, üljön máshova.